Debrecenből, Magyarországról érkeztünk, 3 korosztállyal vettünk részt a Szarajevó Trofin, U10, U11-be, illetve U14-be. Nagyon örülünk, hogy itt lehettünk, köszönjük szépen még egyszer a meghívást, nagyon jól éreztük magunkat. Iszonyú hőség volt a 4 nap alatt, nagyon hosszú úton vagyunk túl, ennek ellenére a gyerekek nagyon jó teljesítményt nyújtottak. Az én korosztályom, az U11-nek sikerült megnyerni a tornát, én gratulálok innen is a srácoknak. Mindig jó idegen futballkultúrával találkozni, olyan csapatokkal, akikkel nem szoktunk mérkőzéseket játszani. Érdekesség volt az, hogy itt hogyan gondolkodnak a labdarúgásról, milyen elvek mentén oktatják a gyereket. Mindent összevetve nagyon elégedett vagyok a srácokkal, remek teljesítményt nyújtottak, és köszönjük még egyszer a szervezőknek, hogy ilyen remek színvonalú tornát hoztak létre. Azt kérdezik, hogy jövünk-e jövőre? Ha kapunk meghívást, akkor természetesen biztos vagyok benne, hogy eleget teszünk, és igyekszünk itt lenni jövőre is, mert nagyon jól éreztük magunkat. Thanks a lot. Köszönjük.